Sziasztok, Cisco vagyok, és egy újabb Stranger Move videó. Szeretném felvázolni nektek, hogy mi történt az elmúlt egy hónapban. Egy kicsit eltűntem, nem hiába elég sok pöcsölös munkát csináltam. Köztük az összes itemet átnéztem, az összes karakternél, és mindegyiket át is írtam, mert borzalmas, amiket láttam, úgyhogy, és egyáltalán nem tetszett. Ezeket a Discord csatornán kitettem, hogy milyen változások mentek végig, melyik karakternél. Még a Summoner hátra van, de már az is nagyjából megterveztem, hogy szeretném látni. De még itt vitatkozok önmagammal a szeketes meg a 380-as cuccok között, de a Workdrop az már teljesen készen van, illetve az itemeknek a besorolása is, hogy melyik mobból milyen pályán essen, illetve milyen time range-ben úgy van, tehát hogy a játék mely szakaszában. No, amivel foglalkoztam főleg, azok a questek, rengeteg quest, 75 questet készítettem, vannak főküldetések is, amik rávezetnek majd titeket, hogy körülbelül miket érdemes, hogy merre használni a játékba, illetve vannak mellékküldetések is. Például itt a Secondary-nél ugye azt mondja nekünk a Safety Guardian, hogy ellopták a kulcsot, és hogy meg kellene találnunk nekünk ugye a tolvajt, akitől vissza lehetne szerezni a kulcsot. Tehát valamilyen szinten történetet próbáltam adni a questeknek. Szinte mindegyik NPC-t csak úgy lehet majd megnyitni, hogyha előtte megcsinálunk egy questet. Nyilván ezek nem csak Zent adnak, XP-t adnak, hanem esetleg buffokat is adhatnak, itemeket is adhatnak, illetve hát egy picit trollkodtam, mert nem bírtam ki, úgyhogy lesznek majd olyan küldetések is, amik a trollkodásra mennek rá. Úgyhogy, de jó lesz, nagyon jó lesz. Szerintem sokkal élvezetesebb, az ember nem fog unatkozni, lesz benne bőven tartalom, de hogyha már a tartalomnál járok, megint egy csomó mindent építettem be, köztük például a scrollokat stabilizáltam, hogy ebből pont 2-t raktam be. Tehát az összes új item, amit beépítettem a játékba, már pontosan tudom a koncepcióját, hogy mit fog csinálni, mikor fog csinálni, hogy fog csinálni, és ezt nagyjából le is írtam ezekbe a kis szövegdobozokba már amennyire lehetett. Már amennyire le tudtam írni. Illetve majd a questek is rá fognak titeket vezetni ezekre, hogy mit érdemes mikor használni, és miért. Úgyhogy izgalmas. Ó, ez egyből sárrot dob. Ez így rossz. Oké. Ja, de nem, a fenéket. Jó, ez pont jó. Ez így lett kitalálva, jó. Igen, mert eszenciából rakjuk össze. Eszenciából meg pergamentből rakjuk össze, igen. Hogy hívják ott? A summon tekercset, és a boss megölése után kapjuk a sárdot. Lesznek majd ilyen kis falvak, rejtett NPC-k, ahol ugyancsak lesznek questek. Ígértem nektek ugye rúnákat. Na most a rúnák is egy célt fogják szolgálni, hogy különböző fekete mágiás dolgokat lehessen összerakni. Illetve, ha már így a fekete mágiánál tartunk, például volt olyan, hogy igen, tehát hogyha ugye a level 3-as küldetést szeretnénk megcsinálni, akkor én nem az eredeti bosszokat építettem be, hanem a bosszoknak egy klónját, és hogyha a klónját megöljük, akkor esik belőlük egy item, tehát egy kis darabka belőlük, amit a megfelelő rúnával, mert nem mindegy, hogy melyik rúnát tesszük bele, megfelelő rúnával, és a megfelelő javelekkel lehet majd kombinálni. Nyilván itt a Chaos Machine-be majd erre találunk magyarázatot, hogy mi mire való, de ugyanakkor ide is kiírtam, hogy boss pieces, runes, pergament. Kerültek be új javelek, a Great Soul, meg a Great Bless, meg a Great Life, ami ugyanazt csinálja, mint a sima,
azzal a kivétellel, hogy 100%-os az esélye, és nem egy, hanem 2 levelt, és 2 opciót ad. A Dark Chaos is bekerült, a fekete mágiát Dark Chaos-szal tudjuk majd kombinálni. Illetve a Dark Soul, meg a Dark Bless és a Dark Life most már plusz 3 opciót ad, vagy pedig 3 szintet. Ezeket is majd különböző módon, hogy mondjam, meg lehet, vagy ki lehet droppoltatni ugye a Worldropból, vagy pedig meg lehet batch-teleníteni, úgymond ezeket a javeleket különböző itemekkel, ilyen fekete porral, vagy sötét porral, és át lehet majd változtatni. Ez majd egy tök érdekes dolog lesz. Questekbe, nem akarok spoilerezni, igazság szerint kezdjétek el majd a questeket, és látni fogjátok, hogy nagyjából mire próbál titeket a játék rávezetni. Gondolkodtam azon, hogy csinálok leírást, rengeteg leírás kellene most már, de úgy voltam vele, hogy nyilván az ilyen nagyon rejtett dolgokat majd leírom, hogy körülbelül az ember mire számítson, de ugyanakkor nem nagyon akarok spoilerezni, úgyhogy meghagyom nektek a felfedezés élményét. Mert rengeteg dolog lesz, amire szeretném, hogyha ti jönnétek rá. És nem pedig az, hogy van egy leírás, azt leírjuk, jó van, meg kell csinálni, az csak. Nem. Szeretném, hogyha egy picit elmerülnétek a játékban. Hát majd egy havi munkám volt ebbe az egészbe, úgyhogy, és még sokkal több lesz. Tehát most jelenleg 75 quest van, de hát beszéltem a fejlesztővel, azt mondta, hogy unlimited a lehetőség, úgyhogy nagyon szeretném megcsinálni azt, hogy minél több quest-tel lefoglalni titeket, hogy véletlenül se unatkozzon senki. Látjátok, szinte bármilyen NPC-hez oda mentek, leírja az élettörténetét, leírja, hogy mit szeretne, hogy vannak végtelen küldetések, vannak egyszer megcsinálható küldetések. Tehát például, hogyha itt megszerzem a kulcsot, meg megszerzem az árat, akkor feloldódik maga az NPC, és innentől kezdve egy zárt cserével lehet használni majd a storage-et vagy a vaultot. No, miről akartam még beszélni? Igen, bekerült még a Lucky Coin. A Lucky Coin mostantól nem GPVC meg VP-ből lehet szerezni, hanem a Lucky Coin, az is benne van a Worldropban. És ennek segítségével lehet majd pörgetni a Lucky Wheel-t. Akkor hát kerültek még be rejtett tartalmak, kerültek be easter egg-ek, filmekből, játékokból raktam be rejtett dolgokat, úgyhogy szerintem nagyon élvezetes lesz így a quest rendszerrel, én nagyon látom annak a potenciáját, hogy ezt teljes mértékben ki lehessen aknázni. Itt a Lucky Coin, pörgetünk is gyorsan akkor egyet. Szeretnék majd többféle pörgentyűt, tehát például egy olyat, amihez csak egy Lucky Coin kelljen olyan, amihez 2 kell, meg 3. Nyilván sokkal jobb cuccokért, vagy sokkal jobb dolgokért. Mit nyertünk? Kundum boxot, oké. Úgyhogy tervek vannak, bőven, rengeteg ötletem van, szeretném ezt mind beépíteni. Külön a PK-sokra is gondoltam, vagyis a PvP-sekre is külön gondoltam. Juppi, megcsináltam a küldit, innentől kezdve elérhető a Vault. Elég ezt egyszer megcsinálni majd amúgy. Úgyhogy szinte minden alappályán megtaláljátok majd ezeket a küldetéseket. Most tényleg nem igazán akarok erről most spoilerezni, fedezzétek fel a világot, és nézzétek meg, hogy mik rejlenek benne. Szerintem egy nagyon jó contentet raktam össze, és rengeteg hibát javítottam ki, úgyhogy jön a 0.7-es verzió. Most június hanyadikán? Június 7-én, úgyhogy próbáljátok ki, nyomogassátok, nézegessétek, szívesen várom majd az észrevételeket, a tanácsokat, az ötleteket. Nyilván nem szeretnék a koncepcióimtól eltérni teljesen, de
a segítség az mindig jó, tehát több szem többet